Hello srácok, ez itt a Gaming is Fun, Magyarország egyetlen olyan csatornája, amin WW2K17-et láthattok. Karriermódot tehát folytatni fogjuk, jelenleg 8-ak vagyunk az NXT bajnoki ranglistán, és hogyha beérünk az első háromba, akkor van egy esélyünk, hogy kihívjuk Scott Dawsont a bajnoki címért. De, ami még fontosabb, hogy Finn Balorral vagyunk egy viszályban, egy feudban, és ezt fogjuk folytatni, most pedig az NXT-ben Fandango ellen lesz egy meccsünk, és hát lehet, hogy valami azért fog történni, mert ott van azért Balor is az adáson, szóval you know, nobody knows. Egyébként, mint látjátok, új fejhallgatom van, headsetem, és nagyon örülök neki, mert igazi bullshit volt. Még annyit mondhatok, hogy így letépem magamról ezt, és itt John Cena! Hova jel? Oké. And his name is John Cena! Your time is up, my time is now. Szóval, a lényeg, hogy ja, lesz egy meccsünk Fandango ellen. Köszönöm, hogy megnézitek ezt a részt, igazán nagyra értékelem. Ha nem láttátok volna az előzményeket, akkor nézzétek meg, hiszen próbálunk egyre dominánsabbá válni az NXT rosteren. Aztán meglátjuk, mi fog belőle kisülni. Egyébként meg nem tudom, hogy a kamera mennyire lesz jó, mert még sosem videóztam úgy, hogy sapka és rajta a headset, de azért gondoltam ki ezt, mert egy szarul néz ki a hajam. Kettő pedig, mert a zöld hátteret egyszerűbb és szebben ki lehet venni, hogyha sapka van rajtam. Ennyi egyébként. Fú, hát az a LED fal eléggé gyenge. Hát szerintem most nem nézzük az én entranszomat se, Fandangóét sem, pedig a közönség már csinálja a kis ezért dolgát, de nem. Gyere ide. Nem. Jó, nekem nincs úgy beállítva, hogy szoktam az irányítást. Nem nagy baj. Ettől függetlenül fogok tudni játszani. Jó. Még egyszer, nem jó. Bedob a sarokba. Irish whip. Aztán... Oké. Egyébként nem tudom, ti hogy vagytok vele, de számomra egyébként tetszik a játék jobban, mint eddig bármelyik WWE játék. Viszont az a bajom vele, hogy oké, hogy a valóságban még többet is kell egy pankrátornak várni, amíg felkerül a fő rosterre, meg amikor már nagy meccseket vív, nagy ellenfelek ellen, de az a bajom, hogy nem, rossz gomb, fejes, megint egy fejberúgás, szóval az a bajom, hogy túl sok ez a jobber squash meccsem, annyira nem is squash, de szóval már kezdem unni, hogy folyton Fandangót kell leverni, aztán meg ezért kell leverni, ki az a másik, Zack Rydert. Szóval jó lenne, hogyha most már a játék olyan meccseket is adna, hogy mondjuk Sami Zayn, Rusev, nem tudom, Apollo Crews, mondjuk ő nincs meg, mármint nem játszható karakter nekem, mert az ilyen előrendelői DLC volt. Nekem mondjuk előre volt rendelve, nem akkor, nem el... De! Aj, rosszul van beállítva nekem ez a bullshit. Nehéz lesz így játszani. Hogy az irányítás egy kicsit más, mint máskor. Ezt jól elmondtam. De fejbe rúgtuk, aztán jöhet egy powerbomb, nem jöhet, mert te a év jobbere mindent kivéd, mert miért ne? Szóval egyébként vettem fel egy részt, amit aztán úgy döntöttem, hogy
nem teszem fel, tegnap este letöröltem a felvételt, azért, mert egyszerűen a mikrofonom is rossz volt, szóval nagyon rossz minőségű lett volna a hangom. A másik pedig, hogy olyan szinten rage-eltem benne, pont ezért, amiért egyébként még most is ki vagyok, hogy nem is ezt nyomtam, csak simán ide az apronra, úgy, és egy... Négy... Nem lehet, majomság. Szóval ilyenek miatt, mint például most is rage-eltem, hogy a 450 splash-t nem azért nem adja be, mert nem működik, vagy mi kivédi, hanem mert nem működik, nézzétek meg, így tovább ugrik. Jó, most kivédte, mert miért menne be egyetlen egy mozdulatom is, ami springboard. Legszebb mozdulatfajta, az sose. Jaj. Te amúgy mit képzeltél magadról? Bum! Egy DDT. Ez amúgy nagyon szép DDT, de most nem jut eszembe, hogy kitől láttam utoljára, de talán a Rón is volt hétfőn. Ez a mozdulat. Úgy, és... Kék halál. Úgy. De ne ilyenkor... Miért akarná Irish whip-ezni a semmit, mikor fekszik a enemy? Jó, mindegy. Szóval... Fandango egyébként annyiszor fent van a listán. Meg a bírók is, meg Triple H, meg a játék, meg a játék készítői, meg mindenki, hogy már egyszerűen nincs. De miért véd ki mindent egy falusi jobber, aki még a main eventen is jobbol, ami a jobber show-nak a jobber show-ja, és még azon is jobbol? Jó, szeretnék én jobber lenni a WWE-ben, nem erről van szó, hanem... Na vajon... De egyből... Na, oké, akkor nem. Úgy, és egy suplex, aztán meg lassan adjuk a finishert. Nem is, nem suplex, mindig suplexet mondok, de ez brainbuster. Hát nem tudom, hogy össze fog-e jönni. Boom a saját finisherével. Remélem, hogy ez elég lesz, mert ha nem, akkor fogom átteszem normálra a szintet, mert nem akarok a jobberek ellen ennyit játszani. Oké, marad a szint. Na, hát megnyertük ezt a meccset is, igazából örülök neki, de nem ez volt a lényege a videónak, ami még csak most jön, úgyhogy remélem, hogy nem kapcsoltak el, és itt maradtok, és a saját, hogy hívják, utolsó tánc, vagy valami ilyesmi bullshit mozdulat, a mozdulatnak a neve. Ja, egyébként a fogam továbbra sincs megcsinálva, de meg lesz már nem sokára. Engem rendkívül idegesít egyébként, hogy a fejhallgatom. Most vettem tegnap, nem tegnap előtt, akkor, amikor a Watch Dogs Live volt, és mintha már megint szar lenne, mintha ugyanaz lenne a hibája, mint az előzőnek, pedig úgy vigyázok rá, de olyan szinten, hogy egyszerűen a monitorról le se veszem, csak akkor, amikor használom. Jó, mindegy, csapassuk a Balor elleni dolgot, Rival Event. Nagyon szeretem egyébként az NXT zenéjét. Nem tudom, hogy ti most halljátok-e, bonyolult, de szerintem nem. Ki tudja. Az biztos, hogy a TV openingnél halljátok, viszont nem látjátok az NXT-nek a témáját. De... Azt nem tudom, hogy most ilyenkor mi lesz. Nem baj. Igazából sajnos ez nem egyértelmű számomra. De nem is baj, nézzük. Jön Balor. Ez a második. Ez a remixelt bevonuló zenéje, ami egyébként egyáltalán nem tetszik nekem, mármint a ízé sokkal jobb volt, amikor az a szívveréses volt előtte. Még most is szokott lenni, csak most már csak akkor, hogy a démonként jön. Na mindegy. Ugye nem egy sima Rollins lesz, mert akkor berédzselek. Ugye nem kell megnézni az entranciát, nem? Oké. Okay. Bo Dallas-ét meg... még úgyse nézzük meg. Mert nem érdekel, kicsit se. Szerintem izélni, meccs közben fogunk bejönni, vagy valami. Ja, quit match. Yep. Megnyerte Balor a meccset. És most a kommentatorok arról beszélnek, hogy milyen fasz a gyerek, de közben meglát engem. Bejövünk és szétcsapjuk már. Finn Balor már négyszer van rajta a listán, vagy nem is tudom hányszor. Na, azért biztonság kedvéért. Újra, you just made the list!
Stupid idiot. Ez csak egy sima face-off volt. Sőt, ez nem is igazi face-off volt. Elment. Kijöttünk, jeleztük, hogy figyelünk, meg minden, de lehet ennél egy kicsit többet is lehetett volna csinálni. Jó. Nem tudom, hogy még játszok-e egy meccset ebben a részben. Attól az fogja eldönteni, hogy ki lesz az ellenfelünk. Hogyha megint valami jobber, akkor szerintem következő rész. Vagy ez is lehet, hogy az ilyen jobber meccseket lejátszom, azt majd akkor lesz új rész, hogyha már értelmes ellenfelek ellen kell csapatni. Mert ez... Tehát játszani is lassan unalmas, akkor elképzelem, hogy nézni milyen unalmas lett. Más kérdés, hogy... ez egy pretty decent match. Amondó vagyok, hogy csapassuk. Jó. Tehát... Fatal 4-way match. Az első Fatal 4-way match in the history of VMB. És main event, skippelem amint lehet, mert már játszanék. Mert egyébként miközben ezt felveszem, közben várok a Rainbow update-re, és ahogy ezt felveszem, indul a Rainbow Six Live. Nyilván ezt csak utólag fogjátok megtudni. De most az van, hogy minél hamarabb játszanám le ezt, és minél hamarabb indítanám a Rainbow Live-ot. Jó, itt vagyunk a Main Event arénában, ezt miért kell mindig végignézni? Ha legalább lenne valami újdonság, hogy nem tudom, mennek kamerás emberek, Piro, jó, az csak majd a Main Roster-en lesz, de mondjuk valami. Jó, Bowling Green, Kentucky, örülök, menjünk tovább. És hiába nyomogattam a továbbot, nem, ezt végig kell nézni mindig, hogy ugyanazok az emberek, ugyanazok a táblákkal, ugyanabban az arénában. El sem tudom kézzelni, milyen lesz majd, amikor már a 500. résznél járunk, és így... Nem, amúgy nem lesz 500 rész belőle, egyébként. Na, van Rival Event? Van. Oké, akkor... Akkor ez egész jó lesz, szerintem. Mert ugye ez a main event, hogyha jól csináljuk, akkor ez a legjobb main eventünk lehet, hiszen... Megnyerhetjük életünk első Fatal 4-way-ét. És mellé még pedig Finn Balorra is befuthatunk. Egyéb iránt a Fatal 4-way, aki nem tudná, az azt jelenti, hogy 4 ember van, és mindenki mindenki ellen, és szabad eszközöket is használni, and shit. Nem nézzünk egyetlen entrance-ot se, az enyémet láttátok már, többiek meg szerintem nem érdekelnek, bár Samoa Joe lehet érdekelne. Úgyhogy ha ő jön, de nem ő jön. Nem. Na most fog jönni Samoa Joe, nem? Aha. Na. Fat. Fat. Samoa Joe helyében én inkább egy kicsit edzenék, mert eléggé el van hízva a bácsi, és hát érrendszeri problémákat okozhat ez, hogyha valaki ilyen durván túlsúlyos. Fat. De jó, hogy egyébként a zene se Sinai-nál nem jön ki, amikor csinálja ezt, se ennél. Mert ugye ez a késes levágásnál van, nem tudom, hogy azt hogy hívják, de... Mármint zeneileg, de annál, amikor az olyan, hogy... És így abban marad a ritmus. Na, csapassuk a Fatal 4-way-t. Mit csinál egy jó heel ilyenkor? Hello! Verekedjetek! Ezt csinálja jó heel. Azt a Max utánad jönnek, hát akkor erre elfutsz, elkérsz egy széket, what we got here, úgy és BOOM, segre, úgy, azt adsz még neki párat, székből van, érted, kicsit elfáradunk, de figyelj, püföljük, fat, inkább fogyóznál, Norbi update-ed neki karácsonyra,
kajak, milyen jó izé, WWE 24 rész lehetne, tudjátok, az a dokumentumfilm sorozat a WWE-n. Hát ez nem jött össze, mert Bulldogba reverszáltuk, hogy ilyen szupersztárok életét, hát nagyjából inkább hátterét mutatja be, nem életét. És mondjuk Samoa Joe-nak az, hogy beiratják izé Norbi a tétes dologra. Nem. De meg takarodj már innen. Mi? Úgy takarodj. Jaj, de szép mozdulatsor volt. Mivel kell felvenni? Oké, itt van. Fed. Bum. Még nincsen se signature-ünk, se semmink. Nem. Új, micsoda German suplex on the outside, de legalább nem concrete. Nem, de belé rúg. A bácsi. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Az is elég szép mozdulat volt, amit a Jaden Jett. És ki a másik? Brody Tyson. Brody Tyson ellen egyébként meccseltünk, ha jól emlékszem, vagy az Lance Sander volt, nem az a csapattársunk volt. Ezek a Performance Center-es srácok egyébként, akikkel a sorozat kezdetén edzettünk. És egyébként nagyon bullshitek, nem fejlődtek semmit azóta. Én meg már... Sőt, én még mindig veretlen vagyok. Na, ki akarok venni olyan dolgokat? Úgy, egy kis baseball ütővel, meg ilyenekkel. Jó. Jó lesz. Kicsit töltődjön a stamina, meg a reversal is megvárom. Hát ha ide jön valaki, attól tudok neki adni. Így fogom, és így bum. Bum, szitjó, ez done. Úgy ezt ledobjuk. Állj fel. Tudja. Úgy és... Lekapcsolják a villanyt, kék halál. Aztán pedig... Bedobjuk a ringbe. De... Miért nem lehet bedobni a ringbe? What do we got, you know? Oké. Okay. Úgy. Egy, 450, nem, frog splash a hátára, úgy, és spineljük. Nem lesz meg egyébként, de ha van resiliencie, vagy valami ilyesmi, akkor jól jön, hogy elhasználja a signature-kor. Egyébként nagyon szomjas vagyok, de most olyan jó action van, hogy inkább nem iszok még. Tudom, mit fogok izét. Ide felküldjük a bácsit. Nem. De mi? Nincsen reversal? Ja nem, mert csak feltesz most még, szem. Picsába. Haha. Úgy, bedobjuk oda. Jó, jövünk. Jaj, nincsen staminám. Picsába. Így. És. Muscle Buster! Gyerünk, pin. Csak itt vannak ezek a izék kint. Gyerünk. Egy. Kettő. Három. What do we got here, you know? Na, hát ez jó meccs volt, eskü. Gyors volt, de volt benne. Kettő foreign object is. Meg volt benne izé is. Jó finisher, signature, minden szal, ez jó volt. És nem más pineltünk, mint az első számú kihívót, az NXT bajnoki címért, akit úgy hívnak, hogy Samoa Joe volt TNA. Világbajnok. És egyéb iránt vele edzettünk, volt egy edzőmeccsünk is. Hát most már ez nem edzőmeccs volt, és kezdek rászokni, hogy mindenkit a saját finisherével. Bizony. Mert azt hiszem, hogy ez még inkább, hogy is mondjam, stílusosabb. Mi van, nem volt akkor baloros? Nem. Jó. Na, srácok. Ennyi lett volna ez a rész. A következő részben letoljuk Balor ellen a következő meccsünket, aztán lesz egy main event, és utána már NXT TakeOver, bár azt nem tudom, hogy Brooklyn-e, nem hiszem, hogy Brooklyn mivel az már volt, szóval valószínűleg Brooklyn után mi szokott jönni? London-tán? Mert London után meg Dallas van a játékban, szóval valószínűleg London. De iratkozzatok fel, hogyha nem tettétek volna meg, és nem maradjatok le sem erről a sorozatról a következőkben, sem pedig például Rainbow-ról, Watch Dogs-ról, és még pár másról, amiről még nem tudtok. Na, de a következő videóig is gaming is fun, és sziasztok!